meg a Windowsos. Hát jó, 3 ember slackkel már megint. Nem 3, 4, csak Patosz bejelentkezett pluszba. Ja. Na, nincs kar, hogy békre menjünk? Nincs. Jó. Ezek vannak a Nézem, kettes, hát kettes. menjünk a kettes. Hát előtte már elmondták, hogy nem tudom. Rob meg most rossz szobában van, bazd meg, egy jelentebb kell jönni. A Rob. Ó, geci, mennyien vannak. Hát ezek többen vannak, mint mi. És Nem be. lesznek Sokkal többen, nem bazd meg. lehetnek. Hol 48. nincsen ami? Szekkel Yo, let's kap- go guys. Start pushing Yeah. up to Felkelti. the platform. Don't engage yet. Make faster groups with your parties up. I'm gonna put some party pins. Some kill pins. Here. Okay, I want the tanks to pull in the overextenders and push them down. Simply like that. And get ready with your parties in 3, 2, 1. We are going to engage in flank parties. I want you to go left and right. Let's go, guys. Push with your parties. Push with your parties. Let's go. Let's go. All the way up. Well play, everyone. If you died, stay portal 3 fast and come up. If you didn't die, Áj, geci. secure the area. Szép van. Wipe everyone inside us. Let's go. Jövök, Taki! És akkor most mi? Csak most nem fognak felengedni. Okay, they are minket. coming from portal Yeah. 3. Don't come from 3. Come from portal 2. Whoever Ah. died. Értelek el? They are pushing up. Jó, nem baj. Csú, basszus. Mindenki itt van hátul. Fent vagyunk. Hát igen, csak most én meg, aki meghalta. Jó, hát ez esélytelen. Én is meghaltam, ne stresszelj. Mi szopovágva leszünk, de nem számít. Okay, I have no vision. Furor, if you are up, take over. Te rág, geci. Rákeci. Hát de ő eltalált végig, úgyhogy én nem is láttam, bazeg, egyszer se tudtam rálőni. Én nem tudom ez a játék. Egy parti nem akarja ölni amúgy a boss vagy mit csinálunk? Még nincs boss ilyenkor, nem? Vagy már van? De Itt ott van, ott van Hát akkor elég. ölje. Polisz még nem ennyi, mert... Ja, mondjuk te full HP vagy, nem ennyi. De csak Fel megölnek. tudsz jelen? Guys, Jó, if van, someone is ügyesek up, please vagytok, take over the faszapók. comms. For fuck's sake, like I'm down. I have no Köszönöm. eyes up. Have no clue what is going on. Speak. You are all allowed to speak on this channel. Go on. Okay, they are Átjött a starting Spires, pushing up figyelj. Get ready. If they start engaging you, just buff up and start pulling them down. Flank party, I want you to Szóval jump nem on tudom their már, back. hogy basz. Only if they start pushing though. Bro, felrobbantottam mindenkit ott. Gyerünk, ahogy csinálsz, tanulom őket. Egy leesett, Okay, én go is. in, just wipe them. And És that's nem all. tudom kinyitni a szárnyam, vágod? Csak Mixed zuhanok. party start PvPing the boss. Idegesítő, jövök Ezt a meg. gyereket nem bírom megalni, fent kurva sok évezsénye van. Tankot ölsz? Nem. Staff blade, vagy mi ezzel? Staff dagger. Mindig egy crossbow-os jön a bazd meg. A faszom ki anyátokat, van már a hogy 20-an kibaszott öltök meg, csaszka bazd. gecivel, bazd meg. Okay. Wipe everyone and start PvPing the boss. Hát nem tudom, hogy honnan, hát kettesre, de nem tudom. Várunk egy több Jövök embert. veled, Lord. Hát De nem tudok semmit próbálkozunk, mint csinálni, mert a... Hát tudom, én se jutok föl, ne aggódjál. már várnak. Mix mindjárt one. Le is I ugrott want you ezt. to stay on the boss. Figyelj, For now, police. mage parties you can also start hitting it. Mage one, I want you to be. Let me put some pins actually. Around pin 4. Faszopók, Mage bazd to meg. play around pin 5. Flank Jó, party. I nekünk want ez you jó, to hogy jump ők ide behind them. lejönnek. When they start Ja, ja. pushing,
around Úgyhogy pin 6. engedd el a gecibe, hát Just nekünk wait abban here. fáj nyilván. We are going to make the clowns on pin Lord, 7. hányasra Fel fognak mentél be? pusolni. Don't overextend, just pull them inside us so our range DPS can kill them. Wait for them to push. Jövök, Lord. Gordy party and flank party will jump on their back. On pin 8. Okay, they're pushing, Hát, buff up ezek everyone, start bevételtek, ott bombing. várnak még, hogy 2 Let's csapattal. go on their backs. 3 csapattal, érted? Egy se fordult be, csak rögtön Okay, rám repült that's 2. it. Clear the platform. Gyönyörű mentés neki. Taki! Engem mentett meg, Rob. Hát úgy, Nem értelek Very el. nice, Próbáld. hát én fönn maradtam Clear the platformon, platform. nem is értem miért Continue pushunk ki. keeping the boss. Throw the leftovers down. Rangerek vagyunk, nem millik. Most faszal lesz De, feljutni. igen, most úgy néz ki, hogy lepussolunk a izé. Jó, az jó lenne, mert lófaszt nem tudunk csinálni, bazd meg. Itt vagyunk a segg... Ó, bazd meg, Lord. Repüljél vissza. Fő se, gyere. Lehet megérni, leugranottak ki. Annyi Okay, emberrel they are szerintem nem tudom coming, őket they're going to keresztülhozni regroup tank on nélkül. 8. Come up to the platform. Csicskák. Play bazd around, meg. take your positions again. Mage 1 on pin 4, mage 2 on pin 5. Ilyenkor jó, hogy Flank kézbe and veszel egy Gordy party daggert, will benyomod a jump on their stealth, azt back. átszállsz köztük. Don't Nem the tudsz. others, we are party, stay around pin 3. When they start Túl rövid már a pushing, stilthoz, már nem we're going tartom to do the sokáig, same. mint régen. For those that forgot, put your foot buffs. Most felpusolnak, most fel tudunk menni valószínű. Nem pusolnak. Nem? Vagyis 3 csapat meg itt van fixen. Itt 3. van. Okay, Vannak they are lenn, azt pushing, várják. push them inside. Jó, hát Flank nekünk ez 1 jó. and flank 2. Most jön. Jump Hogy on lenne their már backs jó, with hát the a boss Gordy nem öljük, party. nem történik semmi. Oké, mi Rob, vagyunk de fent. így meg mi I'm nem on tudunk csinálni 3, semmit 2, lenn, szóval 1, jump on their Hát backs. de cserébe azért mondom, ez hogy lenne jó? befoglaljuk az embereket. Hát, mert 3 partival kevesebb van fönn. Tajvá, és közben minket itt szarrá farmolnak lenn. Hát nekem ez nem jó. Very nice. Come up to the platform now, Mint wipe csicska, again the bazd meg. leftovers, and that's it. Én fel tudok sétálni amúgy. Na, ügyes vagy. Egyet lenudoztam. Vajda gecit, vagy valami ilyesmi neve. Jaj, hogy nincsen kurva hílem, bazd meg! Semmi Faszomat! nincsen. Hát semmink nincs itt lenn. Hát ezen vagyok már, amióta elkezdődött a játék, mert rögtön ezzel Oké, meghaltam, come azt up ezt again csinálom. to the Úgyhogy platform. nekem nem mondja senki. Figyelj, Várjál, lemegyek. Up to the stairs. Nem kell! Ne Taki, gyere, már csak. vagy Don't picsába. overextend. They are going Nem to tudsz leszünk felvinni, előrébb, mert eljössz. Jönnek fel, jönnek 48-an fel. vannak. make us regroup. Taki, maradj fönn. Jó Már, helyen már vagy fönn. elindultam, Okay, mondom. let's push this wave. Buff up everyone and push them deep. Push them deep and throw them down. Hú, 4 embert löktem le. Haha. Na, ez szép van. El tudtok jönni felfele, mert már lepussoltunk a lépcsőig. Gyere, polisz. Jó, ledobáltuk őket végig, gyertek, gyertek, jövök. Gyönyörű, gyönyörű. Lob, gyere. Lob. Gyertek, Lob, gyertek, Megyünk gyertek. fel. Secure the area. Kill the remainings. And let's just start hitting everyone the boss. At least the mage parties. Feljött a healer. A healert szép. Lelökték. Flank 1 and 2, you can stay on 8 and just poke Arti, them. nagyon messze vagy. Ott van egy daggeres stealthbe, figyeljetek. Váltok Tam vissza Stay a with your scoutra, position, don't let úgyhogy them majd... push you down. És ne pusholjunk ki. All the others come to the boss and start hitting the boss. Come on, guys. Pussolnak fel megint, szerintem. A Vladnak izéje van. Telus. Passzívja. Okay, they are regrouping on 8. Okay. Come everyone on your positions. Mage 1 and 2 on 4 and 5. Spears in the middle. And
flank parties get ready to jump onto their back. Most pusolnak. Okay, they start pushing. Okay, buff up everyone and jump on Nem, them. nem Let's tudom, go. nem megy ez. Great job everyone. Lépcső közepén állok, nem legfölül. That's it actually. Nem a bossnál, egy kicsit előrébb. Ja, itt vagyok melletted, jó, oké. Azt néztem, hogy range shield-be vagyok-e. Jöjjétek Aki meg. még shield kérhetek? Okay, keep PvEing the Kaptad. boss. Flank parties wipe them. The remaining. Kis szemét le akart lökni. Hát ez még nem halt meg. Come Ez még... everyone to the Ez boss. át kéne Hello, állni guys. PVR-re. Tehát full HP-ja van még ennek a szarnak. Én azon vagyok. Csak addig vagyok Na. PvP most, amíg fölér. Hello. We don't all need to like rajtad be van a izé, a AFK on skill the damage, pillars. most You nem can actually tudnak hit the lelőni. boss. Just like FYI. Na, azt nem tudom. I know, bro. Ja, szemben. Come up, guys. Come on. Okay, Hát let's most start vannak calling felpusolni. names. Everyone come up. Mython, Supnex, Raja, Monát kérhetek, tök jó vagy. Dayway, Kaptad. Sanji, for fuck's sake. We De are nem calling the értem, hogy boss, nekünk we are miért kell hitting the boss. feljönni, mikor ott kurva jól meg tudjuk fogni őket. Like, what the fuck is wrong with you? Okay, come towards pin 3, take positions, they are going to push us up. Buff up everyone and jump on them. Let's go, just bomb them. Ez a legjobb hely itt, bazd meg. Help, help, help! After we wipe them, we Taki. still PvPing the boss. Hát hol fönn? Mondtam, hogy nem megyek oda. Hát rangerek vagyunk. Mutatom még egyszer, nézd. Én látom, hogy hol vagy, de én meg itt fönn a boss mellett, meg közben a bosst is kell ölni. És az Okay. asszáik meg Let's go, följönnek wipe azokra, party akik up to the ölik a boss. boss. There is one party to the boss. Egyedül police millin állni. Wipe this party and start hitting the boss again. Let's go, guys. Hit the boss. Esélyem nincs fölmenni. Nem, most megint várnod kell, hogy Nyugi, megint Rob! kihalunk. Hát jó, csak hogyha nem pusolnánk előre, hanem maradnánk fönn, ahol lennünk kéne, akkor nem lenne ez. Okay, they're coming up. Get ready. Group up with your parties. Nem Okay, értem buff ezt, up, hogy mi a jump on faszért them, engedjük start fel pulling őket. them down. Mikor... Azért, mert hogyha lemész oda, onnét a fele tímünket lelöködik a tankjaik. Honnan? Honnan? Onnan. De... Very good job, Spellblades. Keep wiping them. Ott Go. mondom a lépcső közepén, ahol bombázza őket telibe. Okay, let's go back to the boss now. Engem meg senki nem lökött, látsz se. Hát ezért mondom, hogy nem értem, hogy miért engedjük fel onnan a lépcsőfordulóból őket. Itt, Let's ahol go, most állunk everyone Takival, go, itt let's kell go, megfogni őket, mert mi le tudjuk őket lökni, ti meg le tudjátok őket bombolni. Nem értem, hogy miért magyarázd kell, hogy engedjük fel őket, meg menjünk vissza. Explosive Ja. gól még én nem is láttam, ez olyan rák. Nem se, az új dolog nekem. Hát akkor elmondom még egyszer, Bocs. hogy azért, mert akik fönn vannak a bossnál, hogyha ti előre mentek, az összes asszájuk bejön hátra, és megöl minket a picsába. Igen, de ha megfogjuk őket ott, akkor nem tudnak. Az osztálykat nem tudod megfogni. Az elklókol, az felszalad. In the stairs I want only flank 1 and flank 2, no one else. All the De others annyi come up to embert the boss. lelöktek már a tankok, hogy egy guildnyi embert kb. Hát annál többet valószínűleg. Fel se jönnek szerintem. Már nem is jönnek. Hát nem kell vannak az, hogy minket farmolnak. Bal oldalt feljönnek, figyeljétek. Platform másik szélét.
Hogy Mondod, tudtam van. oda feljönni, vagy 3-4-et? Igen, itt az ülőnek a végén. Itt gengelnek minket, bazd meg is. Nem is mennek sehova. Tudom, Gyengelnek! velünk is Ez ezt volt a csinálták. kis rob az elején, nyugi. Hogy Okay, I tízszer think they left, megdögöltem, or de az meg they're addig AFK. is mit nyugodtan Fine, just farmolunk. PV knock the boss Most and GG. pusolnak fel. Nem Hatosnál járnak. pusolnak. Itt állnak még mindig rend. Hát előttem van 40 látom, ember. látom én Az is. elején már Never jön mind, főfel. they're coming up. They group with your parties, get ready. Okay, they're pushing up. Buff up and go in. Hol vagy ló? Hoppá, egy element. One party on 5. Na most már én is csatlakozok hozzátok. Ó, szép mentés, Toki. De akkor előttnek Push akkor that amúgy down, there is no vissza need to tudtok fight. repülni. Like, just pull them down, guys. Wipe the guys in the boss. Up to the platform. Rá, kurva. And return to your spot. Flank 1 and 2 on the stairs, all the others up to the boss and PV nuke it. Polis, te mi a tökömet csinálsz ott? Rábaszok. Ben vagyok, bazd meg, a kibaszott kurva. Jól csinálta a tank, de nem tudott lelökni, ben vagyok a... Hogy miért? Okay, they are coming up. The group with your parties, get ready. Toki, merre? Okay, Good buff up reflect. and push them Leave. down. Let's go, guys. Buff up and push them down. Ha leúztam Let's go. hozzá Bomb them on P8. Let's go, guys. Hát én full ból. Skillezni se tudok, semmit nem tudok csinálni. Nyomja az escape-re, aztán meg escape-elt ki az escape. Vigyázz, Rob, lefoglod. Nem tudok ezt képelni. Disconnected. Au! Great Puttána! job, everyone. Start coming up to Ja, hogy the már nem az platform az... again. Na, már átfeláltattam a A 7 skill minute. geci, bazd meg. Megint Come up, PvM vagyok, wipe. Toki, úgyhogy Faszomat bele. Kaptál manát, meg skill damage-et, meg töltött a... Ne legyetek kettesen, gengelik kettest. Hát meg hármasod És itt élnek. hagyom neked Ivel a karikába. Ja, hármason most bementem ide az emberekhez. Hát ezt beszarok. Come up to the boss. Let's go. Furor. Arcasm, let's go, guys. I crashed, I'm reconnecting, bro. I want to see only 12 people around P8, all the others up to the boss. Come on. Okay, buff up and engage them. Make a huge clump here and kill them all. Kaptátok a buffokat? Már a Azt most Well meg kivény done, kéne kettesen everyone. mindegyiket. Kettes, Mm, Keep kettes. yeah. going, they're Már vagy négyen coming more, maradtak csak. they're on 7. I want the tanks to go in front and start pulling people. Na és most bemenni. Le is jöttek. Fel tudunk menni, amíg van HP a bossnak. Vagy bár. Toki! Okay, wipe the remaining. Pont indultam lefelé, akkor fordultam vissza. Nagyon bent volt. Azt a debasz. Baszki, ezzel előbb megbeszéltük, hogy itt vagyok a bossnál végig. Petit. De értem, csak elő Nem, vannak Petit tank. A másik. There is Azt. one Petit nem party up találom. to the boss with tanks. Just fight them. Greatsword. Ezt meg kell baszni. Jövök.
Halott. Fasza. Az egy tank, azt nem bántsuk. Itt egy spear. Nem tudom megölni. Oh yeah. Well done. Knock the boss. Take back the contribution. Clonik, fent van még egy healer. Good job, everyone. Check if you have any loot. Lőjük meg, jönnek And fel a let's push them lépcsőn. down. Get ready with your parties, buff up everyone, and go all the way in. Push them as deep as you can. I want you everyone to open a ticket if you haven't, and send your votes there, if you have clips and all this. If you don't, it's insta strike from me. I already informed you on the announcement. I don't care for any excuse. So, yeah, that's all. Ezt nálunk senki se csinált. Nem, nem. GG's though. You did good. Olyan faszopókám, Azon akik genkeltek itt, geci, ennyit tudtatok. Ki fél HP-s embereket megölni. Thanks for calling, guys, and for coming. Just free roam, do whatever you want now. You have 10 seconds. Az egy... Igen. Az egy Tomorrow full we're fight. having a war game with Royal Legion. It's mandatory, I'm just saying. Not if you want to join, you join.